San Franciscóban született, zeneszerzésből diplomázott, a magyar népdalok gyűjtője, tanítója, előadója. Bozai Zina egy lemezbemutató és egy népdalkurzus után ellátogatott már hozzánk tavasszal, azóta is itt él Budapesten, hiszen egyik kurzus a másikat követi. Angol nyelven tanítod a hallgatóidat a magyar népdalokra. Mi a sikered titka? Az, hogy minél elérhetőbb legyen ezt a kurzus, hogy mindenféle ember tudna jönni, mert nagyon vegyes a csapat most össze. Magyarok jönnek, disszidensek, tehát visszaköltözött magyarok a diaszporából, és nem magyarok, akik itt élnek Budapesten. Az anyaországi magyarok, akik ellátogatnak hozzád, ők milyen célzattal mennek? Hogy alaposan tudnak megtanulni a magyar népdalokat, és érdekes is nekik megbeszélni angolul a fordítást, meg a háttérinformációt is. Hogyan épül fel egy kurzus? Állóközönségi és kulturális központban minden héten van ez a kurzus, amiben egy tájegység tanulunk 6 hét alatt, de van egyéb workshopok is, ami csak egy napon van, és úgy tud részt venni valaki, aki nem szeretne bejelentkezni egy hosszabb kurzusra. Említetted, hogy akár Afrikából, Dél-Amerikából is érkeznek nem magyar származásúak. Őket mi motiválja a kurzuson? Akik itt élnek, akkor akarnak tanulni a magyar kultúráról, vagy éppen megtanulnak a nyelvet, és az nagy segítség nekik. Gyűjtőkörutakra is jársz. Vannak még feldolgozatlan magyar népdalok? Vannak, de nem csak azért megyek, hanem hogy többet tudok tudni az életmódról, meg a gondolkodásmódról, hogy milyen a kontextus, amiben élt a hagyományt. Tehát te nem csak a népdalokat tanítod meg az angol anyanyelvűeknek, hanem azt a környezetet, történelmet, amelyben ezek születtek? Igen, és amiben tudnak élni, mert ha jobban értünk ezt a kontextust, akkor jobban tudunk visszarakni ezeket a dalokat a mi életünkben is. Tehát nem, hogy az éneklés legyen csak a tévén, hanem az életünkben is. Említetted, hogy a diaszporából érkezettek és érdeklődnek a kurzus iránt. Ők miért jönnek? Lehet, hogy visszatanulnak magyarul, van olyanok, akik visszatanulnak a nyelvet, és vannak, akik csak jobban akarnak megérteni a régi kultúrát. San Franciscóban korábban létrehoztad már a magyar népdalkört, és a Vadalma zenekaroddal is koncerteztél. Mi a jövő ott? Nagyon sok terveim vannak a jövőben. A népdalkörrel itt és USA-ban is lesznek új workshopokat különböző intézményekben, és Vadalmával is lesz új produkciók, az még titkos. Titkos, de majd beszélsz nekünk jövőre, ha más Igen, nem előbb. Persze. A karácsonyokra hogy készülsz te? Inkább a San Franciscói hagyományokat helyezed előtérbe, vagy a magyar hagyományokat? Most vegyesen készülünk a karácsonyra, mindkettő hagyományok csinálunk otthon, és nagyon fontos számomra, hogy itt nem az ajándékozás a fő szerepen van, hanem az, hogy kivel vagyunk, hogy együtt vagyunk, és ki az, aki szeretünk az életünkben. Mi a legszebb a karácsonyban itt Magyarországon? Az nagyon szeretem, ahogy most is mondtam, hogy nem várunk a karácsony csodát, hanem mi hozzunk létre, hogy együtt vagyunk, és hogy szeretünk egymást. És ilyenkor énekeltek otthon is? Persze. A lányaiddal? A lányaimmal, meg a barátokkal, igen, sokat énekelünk. Köszönöm szépen a beszélgetést. Szívesen. Vendégünk Bozai Zina és Agócs Julianna dalával kívánunk Önöknek áldott, békés, boldog karácsonyt. Viszontlátásra! Tekinték magas mennyországba, nyitva látom mennyország kapuját, s azon belül mennyország ajtóját, s azon fejjel egy rengő bölcsöcskét. Mellette van anyánk Szűz Mária, s a lábával rengetgeti vala. A lábával rengetgeti vala, s a szájával mondogatta vala. Aludjál, aludjál, Istennek báránya, szeretetből jöttél erre a világra.